És hát van itt még néhány aranyérem, illetve egy kupa, a 2000-es korosztály győztese, a Ferencvárosi Tornaklub első számú csapata. Piros vonal lányok, hogy mindenki elférjen. Demkó Dóra, Molnár Csenge, Gál Szinopa, Hardi Petra, Kacur Dominika, Szentkereszti Reni, Renner Fanni, Ekker Rebeka, Barok Viktória, Horváth Nóra, Domokos Dalma, Erdélyi Nóra, Rossi Laura, valamint Nagy Dorottya és Nont Dorottya, Szarka Éva a csapatvezető. Gratulálunk! Három külön díjasunk van még, Török Juditot szeretném megkérni, hogy adja át ezeket az elismeréseket. A gólkirálynő Szokolai Bettina, a Szeged Kiskun-Dorosma játékosa, ő úgy, ha jól tudom, elment már a dorosmai csapattal, de azért tapsoljuk meg. A legjobb kapus ebben a korosztályban Demkó Dóra, a Ferencváros kapusa. És a legjobb játékos a 2000-es korosztályban Lajos Panna, a Tamási Kft. Játékosa. Hölgyeim és uraim, ezzel normál esetben véget érne az eredményhirdetés, de Török Judit, a névadó Török Ferenc lánya egy kis meglepetéssel készült, úgyhogy minden csapatból a csapatkapitányt szeretném kérni ide a piros vonalra, hogy lássuk a medvét, és hogy aztán tényleg az lesz belőle. Török Judit, a névadó Török Ferenc lánya, minden egyes csapatnak egy kabalárattal kedveskedik. Azt hiszem, hogy nagyon-nagyon kedves gesztus, egy óriási tapsal köszönjük meg, és reméljük, hogy sok-sok kapu mellett vagy kispadnál láthatjuk majd ezeket a kabalállatokat, és segítenek minden csapatnak, hogy minél jobban szerepeljen a soron következő tornákon. Nagyon szépen köszönjük a külön ajándékot, köszönjük a csapatoknak a részvételt és a szurkolóknak a bíztatást.